A legfontosabb az az, hogy egy olyan rendkívül veszélyes helyzetben, mint amiben ma Európa került. Bizonyos értelemben lavírozta magát, természetesen arról nem Európa, tehát Oroszország megtámadta Ukrajnát, de arra, hogy erre ma hogy erre akkor és azóta miként reagált és reagál Európa, az európai vezetőknek a felelőssége. És azt sokan konkrétan bejelentették, hogy háborúba mennek, hogy katonákat küldenek, ebből ki kell maradni. Ezért a békére és a háborúból való kimaradásra az egyetlen egyértelmű világos garancia az egy Fidesz kormány Orbán Viktor vezetésével. Ez az egyik, talán a legfontosabb tétje a választásnak. Több mint 100 000 vagy több 100 000 civil van, akit akár akarata ellenére besoroztak, és akik áldozata annak a politikának, amely természetesen egyrészt annak a politikának, ami ezt a háborút megindította Oroszország részéről, de másik oldalon annak az ukrán politikának, és annak a nyugat-európai politikának, amely az ukrán vezetés arra biztatja, hogy ne egyezzen meg, és ne a békét keresse. Ebben azért van annyi változás, mert nem az ukrán politikában, hanem a világban, hogy azzal, hogy a világ legerősebb hatalma, gazdasági és katonai hatalma, az Egyesült Államok Trump elnök hivatalba lépésével fordulatot vett, azért rögtön hatást gyakorolt a világra, mert ma mindenki a békéről beszél. Azok is, akik valójában a háborút támogatják, tehát Nyugat-Európa is mindenféle jelzőket tesz a béke elé, és próbálja megakadályozni sokszor az amerikai béketörekvéseket, de szavakban már ők is a békéről beszélnek, el tudnának fogadni az ukránok, és amit hajlandók elfogadni az oroszok, az nem azonos. Ami viszont közvetlen veszélyt jelent Magyarországra nézve, az az, hogy ebben az általad említett 20 pontos tervben, amit az ukránok már az amerikaiakkal is végigtárgyaltak, abban benne van Ukrajnának az Európai Uniós csatlakozása 2027. január 1-ével. Tehát gyakorlatilag 11 hónap múlva, vagy 11 és fél hónap múlva Ukrajna szerint a békeszerv szerint az Európai Unió tagja lenne. Ennyit arról egyébként, hogy mennyire reális veszély az, hogy az erre nyilvánvalóan alkalmatlan állapotban lévő Ukrajnát az Európai Unió felveszi sorába. Talán itt még a nagyhatalmaknak is annyi esze van, hogy a 27-re nem mondanának igent, de ilyen reális és közeli fenyegetés az. Igen, és béketervnek mondod te is, vagy 20 pontos békejavaslatnak, igen. De benne van az is, hogy nemzetközi haderő menjen Ukrajnába, persze úgy, hogy majd egy béke megállapodás után, de hát látjuk, hogy az oroszok ezt nem így fogadják, ezt az európai javaslatot. Igen, ráadásul ugye itt azért ebben az európai politika tovább megy, tehát számtalan európai politikai vezető néhány éven belüli közvetlen katonai konfrontációt, háborút vizionál Európával, és a NATO főtitkárának is ilyen kijelentése volt, ami abból a szempontból még megbocsájthatatlanabb, hogy a nyugat-európai vezetők a saját országunknak felelnek, de a NATO főtitkára az ennek a több mint 30 ország közösségének a vezetője, és sem mi nem gondolkodunk így, sem a törökök, de az amerikaiak sem gondolkodnak így, tehát őnek egy közös véleményt kellene ilyen jelentőségű kérdésében képviselni. Ezért is mondjuk azt valóban, hogy ma Európában a háborús fenyegetés az a mindennapi valóság, és Európa, különösen a nagy nyugati országok vezetői olyan lépéseket tesznek, ami azzal a reális veszéllyel jár, hogy a háború Európára is kiterjedhet. Ezt kell mindenféleképpen elkerülni, hogy ha valaki mondjuk nyugat-európai politikából akar érdekeset olvasni, akkor ha Klaus von Dohnányinak, korábbi hamburgi főpolgármesternek, sőt Willy Brandt kormánya tagjának az írásait elolvassa, hogy Európa milyen mértékben nem volt tekintettel 1990 után az oroszoknak adott ígéretekre, és ezzel az orosz politikában erősítette fel azokat a nagyhatalmi ambíciókat, amelyek egyébként mindig is jellemezték az orosz politikát, a szovjet politikát, de már a cári Oroszországot is, azt el lehet olvasni. Tehát az összes nyugat-európai beszédből nem véletlenül nem maradhatott ki az unprovoked, tehát hogy kiprovokálhatlan háború, mert ez hazugság volt. Tehát az természetesen igaz, hogy Oroszország durván megsértette a nemzetközi jogot, amikor háborút indított, de hogy mindaz, ami Ukrajnában történt, és egyébként 1990 után történt, az ne provokálhatta volna joggal Oroszországot, ez szerintem nem igaz, de ez már egy másik vita, ez senkit nem ment fel egyébként nemzetközi jogsértés alól. És nem is akarom ezzel folytatni, de az, hogy nemzetközi haderőt akar oda valaki küldeni, az egy újabb provokáció. Persze, azt... A katonai bázisok kiépítése, meg a helyi fegyvergyártás felgyorsítása, és a többi, amit terveznek.